Érdekel benneteket, hogy hogyan működik a parkolómaffia a belvárosban? Az itt látható parkolóhelyeket éves 250 000 forintos díjért használhatják az itt lakók. A nem itt lakó, de a házban tulajdonjogot szerzett személyek este 6 után a mellékelt táblán szereplő felirat alapján nem hajthatnak ide be, ellenkező esetben lebírságolják őket. Én Újpesten lakom, az édesanyám 89 éves, ellátásra, gondozásra szorul. November 20-án este 11 után 10 perccel ugrottam fel ide, mert vaskályákat kellett lecipelni tőle, mert a gázszolgáltatást akkor adták vissza. Ez a 10 perc elegendő volt a közterület felügyelőknek arra, hogy megbírságoljanak, a bírságot pedig nem hajlandók elengedni. Itt a helyszínen azt hazudták a szemembe, hogy nem tesznek feljelentést a helyzetre való tekintettel. Ennek ellenére 6 hónappal később kiderült, hogy a feljelentést megtették és átküldték a 8. kerületi rendőrkapitányságra. Természetesen nem helyszíni bírságot osztanak, hanem rögtön feljelentést tesznek. Soha ne higgyél egy közterület felügyelőnek, mert hazudnak. Ennek a videónak lesz egy folytatása, amelyben bemutatom azt, hogy milyen ingatlan panamák zajlanak a Belgrád Rappart 26 alatti társasházban, melyben az egyik Fidesz alapító tag is részt vesz. Az ügyben rendőrségi feljelentést is tettem, több mint 50 millió forintos kár érte a társasházat, a rendőrség viszont eltusolta az ügyet. Fogtok még erről hallani, mert most szétküldöm ezeket az anyagokat az összes hivatalos médiának, és elindítom a szent háborúmat a parkolómaffia és az 5. kerületi önkormányzat ellen. Sziasztok! Bemutatom egy kicsit a környéket, hogy mindenki lássa, hogy miről van szó. Itt van a tábla, ami egyébként tele van, a Molnár utca is ilyen táblákkal, az egész kerületet teleszórták. Így kasszálják a pénzt. Az idős gondozásra szoruló emberek pedig meg is dögölhetnek itt. Ilyen országban élünk, ezt hozta el az Orbáni demokrácia.